Csak hát folytatnánk is a GTA 3-at, fú, hát az egész nagyon új. Persze. Hát olyan vagyok a kommentátor, és nem szólok kamerán. Ja, hirtelen most te lettél. Na, akkor menjünk Yujihoz. Szépen elvezetünk odáig. Hát az autó nagyon csúszik, de nem baj, tudom korrigálni valamilyen szinten. Én olyan kemény vagyok, hogy még kézifék se kell. Na hát, akkor látunk a lopott Lamborghini-vel. Na Yuji, adja, de nekem Mistit. Szexi név. Szerez kocsit. Vedd fel Mistit. Jaj, Istenem, uncsi küldetések. Tudom, nem kell mondani. Szerintem lejjebb veszem a hangot a játéknak egy kicsit. Jaj, feljebb vettem, bocsánat. Jó. Hát az én gépem, úgyhogy még nem értek hozzá. Én még elhagytam Mistit. Jó. Én még annyira elbambultam. Tudom, csak hát annyira bambultam, hogy már Mistit elhagytam. Én veszem a térképet is. Vegyed tőlem Balázs. Na tényleg událni is kéne. Elfelejtettem. Ahol lesz. Ez? Ja, bocs, elfelejtettem. Akkor jót nyomtam, csak hosszabban kellett volna nyomni. Jó, szóval törve a kocsi. Misty ezt szereti. Ja, oda nem lesz hamarabb az aftodat. Aj, tényleg végig kell nézni, szóval még beriszál a kocsiba. Hallod, ez az élmény volt. Most már... Jó, kicsit elapoltam, ha azt ugye nem van. Melyiket loptad el? A zsivány. Ja, hát ez jó zsivány. Jaj, hát. Láthassuk a térképet, és hol van a rózsaszín. De szerintem ők is tudják. Hát, aki kijátszott, azt tudja. Akkor is szép fatás, talapás. De még most feltettük, mert ugye most rakjuk fel az első 2 videónkat. Egy nap. Fú de rajok vagyunk. És most megkapjuk az új emberünket. Fú, most egy új embert kapunk. Nagyon izgalmas. Én meg kivittem a villanyszopot. Nagyon zsivány gyerek vagyok. Na jó, én meg abba a kékbe beállni nem tudok. Ez így minden okés. Jaj, de zsivány kocsi. Jaj, de jó kocsi. Szép kocsi. Egy szerelő a barátunk, persze. Igen, adjon egy csese. Majdnem először. Jó. Megint játszunk, majd dúljunk. 1 perc és jövök ki. Szevasz, Gyugyi mondta, hogy megbízlak. Gyere vissza majd később, rendben. Na hát akkor az első küldetésünk kész. Király, kaptunk egy 1000-est. Na, ja. Ez a meg volt az első végigjátszás. Na, mi a? Na, igen. Mi kell? Utolsó vacsorája. Ja. Na, mi menjünk így. Jaj, hát az nehéz ez a küldetés, főleg, hogyha nem állnának belém. Ja, ott van az egy kis is. Hát most tudom, de sietek. Az meg kivitte a tűzcsapot. Nem állt egy kis tűzcsap. Nem állt egy kis víz az embereknek. Na, akkor kerülgetünk ezerrel, és bekanyarodunk. Olyan lopott Lamborghini. Hát már van pénzünk, majd vettünk fegyvereket is, de kódot is tudom. Jobb lenne hanggal játszani. Azt meg lehet. Jó, ó, most melyik kocsiba szállsz te? Részé. Én nem tudom össze ezt a kocsit. Jaj, menjetek majd nem. Hát, hogyha így folytatom, egyhamar összetöröm a kocsit. Hát, az biztos. Az biriós keks. Akkor megyünk. Hát szerintem ez már markomó. Jaj, amikor legelsőnek próbáltam ezt megcsinálni. Jaj, mennyit szenvedtem vele. Rosszul voltam már. Na, menjél át.
Lövök a gyémántot. Na hát akkor itt feltolatunk, és tolatunk, hát nem tolatunk. És beállunk ide, és majd kitolathatunk. Gyorsan felbombázod. Elég jó megy még, eddig jó megy. Ja. Csak össze törjön a kocsik. Jó. Akkor betolatunk, és elindulunk a szembesába. De pró vagyok. Egy prókotkál. Jaj, karamba! Hey, karamba! Jó, csak el ne roncsam, mert eddig már nagyon jól csináltam. Ez már úgy érzem a zsebemben van, de nem szólom el. Jó, már csak az kell, hogy ez a csávó nem váltson irányt. Jó, ennek a csávónak már megadtuk a kegyelemdöfést. Aktiváljuk a bombát, melyik is kell. Nem tudom. Melyik is kell, elfelejtettem már. Ezzel kiszállunk. Fú, de régen játszottam. Ja, tényleg az egérrel kell. Bocsánat. Elmegyünk ki azt. Adios, barátom. Na, mindjárt beszállom, és adios, ahogy. De ezt nem tudom, miért kell végignézni. Ami beroboltól a kocsiba. Nyíli tart, mire berobotol. Addig adok rá egy kis hangot is. Jó, az a kocsi is felrobbant. 2 robbantás, király! Na, 10 000 forintom. Na, én ebben búcsúznék. Szevasztok, amigók! Sziasztok! Amigók! Jó, majd még találkozunk.